Az érpataki bukott polgármester szerint tömeges, szervezett csalás történt a településen, ezért fellebbezett a választás eredmény ellen. A választási bizottságnak 3 napja van, hogy döntsön a kérelemről. A nagy többséggel megválasztott új polgármester azt mondta, hogy elügye csak a törvényes időn belül húzhatja az időt, azután azonban munkához láthat ő és a testület is. Ex-lex állapot van, de ne szólítson polgármester úrnak, jó? Tehát, hogyha ez az öröme, akkor ne szólítson, jó? Tehát Orosz Mihály Zoltánnak, jó? Orosz Mihály Zoltán érpatak bukott polgármestere továbbra is egyik videót készíti a másik után. Ezekben zömmel arról beszél, hogy vasárnap hogyan csalták el a választást ellenfelei, ami miatt ő 72-28 arányban alul maradt. Tényként állítja, hogy tömegesen vásároltak szavazatokat ellene, ezért egyedüliként fellebbezett a választás eredménye ellen. Szervezett és tömeges választási csalás volt, tehát 10.000 forintokért vettek szavazatokat, annyi járt annak, hogyha valaki ezt igazolta, tehát vagy fényképpel, vagy a delegált behívásával, tehát hogyha speciális delegáltat, akit kellett, azt behívták, az óra előtt, vagy a szeme előtt lehúzta a polgármestert és a képviselőket, akkor nyilván megkapta 10.000 forintot. Nyilván most nyilván szervezett szállítás is volt, tehát ezt a hatóságok elé tártuk. A község most megválasztott polgármestere azt mondta, hogy megvárja a törvényben előírt határidőket. Amíg nem áll fel az új testület, addig átadás-átvételről sem beszélhetnek, mert a választás eredménye még nem jogerős. Az új polgármester addig nem foglalhatja el a hivatalát, amíg az ellen bárkinek lehetősége van kifogást emelni. Az új polgármester mandátuma abban az esetben lép életben, amikor a törvényes keretek lehetővé teszik. Ez időszak alatt van az önkormányzatnál jegyző, én úgy tudom, és neki a hatásköre megfelelően vezetni a hivatalt. Az új polgármestert arról is kérdeztük, hogy az elődje által fontosnak tartott külsőségek, feliratok, díszek a helyükön maradnak-e. Nagyné azt mondta, hogy ennél lesz fontosabb dolga is az új testületnek.